Sziasztok! Kriptomanus vagyok, és ma elkezdem bemutatni az AuraBot használatát. Kezdve a Spotbottal. Mielőtt bármit is tennék, a weboldalon két dolgot mindenképpen érdemes lehet beállítani. Jobb fent a képedre kattintva megnyitni a Wallets menüt. Itt fogod látni a walleteidet, ami a nevedből, e-mail címedből és a 2FA azonosítódból generálódott. Alapesetben egy wallet fog látszódni, amit Primary Wallet néven fogsz látni. Fontos, hogy a rendszer úgy van kitalálva, hogy minden Auras token, ami a tulajdonodban van, azt majd itt tárold, ha szeretnéd kihasználni az előnyeit a későbbiekben. Ugyanis a rendszer ebből a walletből olvassa ki, hogy mennyi Auras token birtokolsz, és ezért milyen előnyökre vagy jogosult. Fontos, a walletnél látható Affiliate ID egyezzen meg a referál menüben található ID-vel. Amennyiben Pulse tag vagy, akkor az Affiliate menüben add meg a Pulse e-mail címedet, ha még nem tetted volna meg a regisztrációkor. Visszatérve a wallethez, a könnyebb átláthatóság érdekében ajánlott a különböző kereskedések elkezdése előtt létrehozni egy új AuraDex walletet. Érdemes olyan nevet adni neki, ami jól megkülönbözteti a többitől, ha esetleg többet is létrehoznál a későbbiekben. Az új walletednél látod Public Key alatt látod a wallet címet. Erre a címre kell utalni az USDC-t a Solana hálózaton. Vagy azt a tokent, amivel kereskedni szeretnél. Természetesen csak olyan tokenek jöhetnek szóba, amik megtalálhatóak a Solana hálózatán. Különböző láncok natív tokenjével való kereskedésnél ne feledd, hogy a token előtt szerepelni fog egy W, ami a VRED, vagyis a becsomagolt rövidítése. Tehát például, ha BTC-t szeretnél kereskedni, akkor VRED BTC néven kell majd keresned. Feltöltöd a walletet USDC-vel, vagy azzal a tokennel, amivel esetleg shortolnál. Ezt a deposit ikonra kattintva tudod megtenni. Figyelj arra, hogy jó walletet válasz ki, amikor a depositot elindítod. A befizetés lehetőségeiről találsz videót a csatornámon, ezzel nem húznám az időt. A rendszer úgy lett kitalálva, hogy a tranzakciós díjat megelőlegezi a DEX számodra, és ő kifizeti Solanában. Tehát neked ezzel a bot használatakor nem kell foglalkoznod. A kereskedéskor használt tokenből fogja levonni a fee értékét, a nyereségből. Nincs szükség Solana tokenre a fee miatt a walletedbe. Ha már van új walleted, és azt feltöltötted a kívánt összeggel, akkor nézzük, milyen lehetőségeink vannak. Az AuraBot jelenleg Spotbot, HODLbot és GridBotra ad lehetőséget, valamint Signal és RSI botra. Az első három lehetőségnél nincs szükségünk TradingView előfizetésre. Az utóbbiakhoz viszont igen. Nézzük, mit akar a Spotbot. Itt a Spotbotra kattintva van lehetőségünk indítani egy botot. Ezt akkor használjuk, ha egy fix áron szeretnénk vásárolni, és egy fix áron szeretnénk eladni. Ezt talán akkor lehet érdemes használni, ha egy vásárlást szeretnéd csinálni. Ez azért jó, mert nem kell folyamatosan a gépnél lenned, csak beállítod az összegeket, és kész. A bot mindent megcsinál automatikusan úgy, ahogy beállítod, és mindez decentralizált módon, anélkül, hogy szexen kellene vásárolnod, vagy eladnod. Miután rákattintottál a Spotbotra, a következő adatokat kell megadnod. Kiválasztod a tőzsdénél az AuraDex-et. A walletnél azt a walletet, amibe utaltál magadnak kriptót a kereskedéshez. Következő sorban kiválasztod a kereskedési párt. Előre írod mindig a fő kriptót, amit vennél, utána a stabil coint, vagy azt, amiből vásárolnál. Más hálózat natív tokenje esetén a W előtaggal kezdve folyamatosan beírod a két párt, szóköz nélkül. A rendszer, ahogy írod befele, úgy kezdi szűkíteni a lehetőségeidet. A name sorba elnevezed a botot. Itt érdemes olyan nevet adni, ami beszédes és könnyedén be tudod azonosítani az indított botod. Amennyiben több botot futtatnál, érdemes őket mappába sorolni. Ha még nincs, akkor a jobb oldalon van egy pluszjel, amivel létrehozhatsz egyet. Majd Next. A második oldalon állítjuk be magát a trédet. Először is el kell dönteni, hogy eladunk vagy veszünk. Ha stabil coinunk van, akkor veszünk, tehát buy.
Ha esetleg más tokent utaltunk be, Solanát vagy VredBTC-t esetleg, akkor sell, vagyis eladni szeretnénk. Tegyük fel USDC lett a walletbe küldve, tehát a buy gombot választom ki. Megadom az árfolyamot a bázis devizában, például a BTC esetén beírok $105,000. Lejjebb eldöntöm, hogy a beírt ártól mekkora százalékkal térhet el a tényleges vásárlás. Ezt érdemes alapbeállításon hagyni. Így nem vár a tökéletes beszállóra, hanem ha már a közelében van, akkor teljesül a vásárlás. Végül az utolsó sorba beírom, mekkora összeget szánok erre a tranzakcióra, vagy mekkora BTC mennyiséget szeretnék venni. Azt adom meg, amivel könnyebb számolnom, vagy ami fontosabb a számolásnál. Legyen a példánkban $50. A tényleges érték a véglegesítéskor változhat a kerekítési szabályok miatt. A következő oldalon adjuk meg, hogy a vásárolt tokent mikor adjuk el. Fontos, a nyereséges kereskedés miatt $10 alatt nem lehet pozíciót nyitni vagy zárni. Ezzel tudják garantálni, hogy a fee levonása után is nyereséggel zárjuk a trédet. Itt beállíthatjuk az eladási árunk, én például $125,000 állítok a BTC-re. Ha nagyobb összeggel indítom a botot, akkor van lehetőség több kiszálló beállítására is. Például dönthetek úgy, hogy 120-nál eladok $20-nyit, és a maradékot adom el 125,000-nél. De itt is figyelni kell a minimum $10 szabályra, tehát több részletben is zárhatom a pozíciót, amíg nem kisebb, mint $10. Amint látjátok, a rendszer $10 beállításnál 12-re módosította, mert úgy tudja szétosztani a VredBTC-t egész összegre, 4 tizedes jegyig. De én ezt most törlöm, mert én egybe szeretném eladni majd a BTC-met, csak a videó miatt mutattam most meg. Jöjjön a következő oldal. Itt kiválaszthatom, hogy demo számlát indítok, vagy live-ot. Ha töltöttünk pénzt a walletre, akkor valószínűleg a live-ot fogjuk választani. Most én a demóra kattintok, mivel ez csak egy prezentáció. A következő sorban beállíthatjuk, hogy hányszor ismétlődjön meg a kereskedés. Ezt hagyom egyen. Így egyszer fog teljesülni ez a kereskedés. A következő sorban beállíthatjuk, hogy rögtön vásároljon, vagy várja meg, amíg az árfolyam emelkedő fázisba kerül. Beállítható, hogy mekkora időtávot nézzen ennek a megítéléséhez. A következő oldalon be lehet állítani a stop loss-t. De szerintem egy spot kereskedésnél ezt nem érdemes beállítani, hiszen nem tőkeáttétellel kereskedünk, és nem veszíthetjük el a pénzünket, max tovább várakozunk arra, hogy elérje a beállított összeget. A szignált meg csak akkor tudjuk használni, ha van TradingView előfizetésünk, tehát most ezzel nem kell egyáltalán foglalkoznunk. A szévre kattintva végignézhetjük, hogy milyen beállításokat állítottunk be. Itt, ha valamit félrenyomtunk, akkor még utoljára módosíthatjuk a véglegesítés előtt. Az Overview oldalon megjelenik az elindított botunk. Remélem, sikerült érthetően bemutatnom, hogy hogyan kell indítani egy ilyen botot. A következő videóban megmutatom, ha több botot szeretnél indítani, akkor a Generated a jobb megoldás, és hogy azt hogyan kell beállítani. Ha hasznosnak találtad a videómat, akkor kérlek nyomd rá egy lájkot, és ha nem szeretnél lemaradni a további beállításokról, akkor iratkozz fel. Köszönöm a kitartó figyelmet, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok!